Sziasztok! A legutóbbi videómban betekinthettünk a Star Wars Armada világába, ebben a videóban pedig a Corsetet, kezdőkészletet bontjuk ki közösen, és megnézzük, milyen eszközökkel, alkatrészekkel találkozhatunk a dobozban. A Corsetben két kezdőflottát találhatunk, egy lázadó és egy birodalmi flottát. Megmutatom a doboz másik oldalát is. És nézzük, mi található a dobozban. Közepesen nehéz dobozról van szó, és itt egyébként egy érdekes megoldással találkozhatunk, gyakorlatilag egy ilyen ablak keletkezik, és itt találhatjuk a hajókat. Ezek nagyon szép kis festett hajók. Nézzük meg először a lázadó hajókat. Ez itt egy Nebulon B fregatt. Látjátok, itt a hajtóműve is nagyon szépen ki van festve. Láthatunk rajta különböző színeket, vörös, zöld, szürke. Nézzük a másik lázadóhajót. Ő egy koréliai korvett. Itt a hajtómű más színekre lett festve. Ő pedig egy Victory osztályú csillagromboló. Világos kék színű hajtóművek. És most lássuk, mi van még a dobozban. A bevezető szabálykönyv, illetve a szabálygyűjtemény lesz ebben a kis csomagban, illetve tokenek, és még más egyéb segédjelölők. Ez az oktatófüzet, a bevezető szabálykönyv. Itt láthatjuk is, hogy milyen alkatrészekből áll a játék. Segít minket, hogy hogyan kell összeszerelni a hajókat, illetve a manővertúlt és a szkvadronokat. Itt a manővertúl használatát mutatja be, a tűzíveket, nagyon jól illusztrált ez a bevezető szabálykönyv. És van egy szabálygyűjteményünk is, és akkor nézzük a tokeneket és egyéb eszközöket. Kezdjük a távolságmérővel, ennek két oldala van, ez az oldala használatos a hajókra, ez pedig a szkvadronokhoz. Ezek itt a parancstokenek, ezek itt a szkvadronoknak az életerejét mutató tárcsák. Ezek szintén szkvadronokhoz használatos alkatrészek. Ez fogja nekünk megmutatni, hogy az adott fordulóban az adott szkvadron aktiválva volt-e már, vagy sem. Ezek itt területjelölők, ezek pedig, ha megforgatjuk, akkor már egyértelmű, hogy pajzstárcsák lesznek. Itt is még rengeteg minden található, például ezek a hajókhoz tartozó alkatrészek, ez a csillagrombolóhoz tartozik, ez a korvetthez, ez pedig a fregatthoz, és itt láthatjátok a tűzíveket, illetve azt, hogy bizonyos hajó testrészekből milyen tűzíveken keresztül, milyen erősséggel, milyen kockákkal tudunk dobni. Ez eltérő színű kockákat is jelenthet. Parancstárcsához tartozó alkatrész, ezt még össze kell szerelnünk, illetve hát természetesen ezeket is össze kell még szerelnünk. Ezek a kis jelölők itt a hajókat fogják majd nekünk azonosítani. Ezek győzelmi tokenek, ezek mind védelmi tokenek, illetve itt van egy kezdőjátékos jelölő, ami egyébként multifunkciós, hiszen látjuk az egyik oldala piros, a másik pedig kék.
Ez fogja majd nekünk jelezni, hogy az adott fordulóban melyik színű szkvadronok nem voltak még aktiválva. Tehát ha például jelen esetben ezt így látjuk, akkor a kékek még nem voltak aktiválva. Itt is izgalmas dolgokkal találkozhatunk. Ezek itt tereptárgyak. Ezek közül találhatunk aszteroidákat, amik negatív hatásúak, illetve a roncsmezőt, ami szintén negatív hatású. Viszont van nekünk egy állomásunk is, ami pozitív hatású. Ezek itt pedig küldetésjelölők. Nézzük tovább, még elég sok minden van ebben a dobozban. A simítózáras tasakban dobó kockákat, illetve kis alkatrészeket találhattunk. Ezek a dobókockák ugye kék, piros és fekete színben találhatóak. 8 oldalúak. A 3 különböző színű kocka oldalaiban is eltér egymástól. X-szárnyú, illetve tájvadászokat találhatunk itt. A lázadók és a birodalom színei eltérnek egymástól, viszont ezek a kis minifigurák nincsenek kifestve. Egy vadászszázadhoz, azaz szkvadronhoz majd 3 kis minifigura fog tartozni. Rengeteg alkatrész a szkvadronokhoz. Nézzünk kártyákat is. Ezek itt mind fejlesztéskártyák. Megmutatom a másik oldalukat is. Típusonként eltérő hátterű, illetve vannak sérüléskártyáink is. Itt pedig a sérüléskártyák egyedi hatásait láthatjuk. Ebben a kis simítózáras tasakban több dolog is található. Egyrészt a parancstárcsákhoz található alkatrészek, ezeket még össze kell szerelni, illetve itt van még a manővertúl nem összeszerelt állapotában, de hamarosan ez is majd szépen összeszerelésre kerül. Újabb hajóalkatrész, erre fog kerülni a Victory osztályú csillagromboló, ez pedig a lázadó hajókhoz lesz, méghozzá a fregathoz és a korvetthez. Találunk még kártyákat a dobozban, szkvadronkártyák, lázadóknak, illetve a birodalomnak, küldetéskártyák, így néz ki a küldetéskártyák hátulja, ez a 4 pedig játékos segédlet. És most jöhetnek a hajókártyák, ezek a legnagyobb kártyák ebben a dobozban. Hajónként azért van 2 kártya, mert különböző konfigurációban használhatjuk a hajókat. Itt láthatjátok a korvetthez tartozó 2 kártyát, a fregathoz tartozó 2 kártyát, illetve a csillagrombolóhoz tartozó 2 kártyát. És megmutatom a hajókártyák túloldalát is. Ezeket szépen most átpörgetem nektek. A hajókat összeraktuk, itt látható a koréliai korvett a lázadók flottájához, szintén a lázadók flottájához itt a fregatt. Egyébként itt láthatjuk ugye a pajzstárcsákat mind a 4 oldalon. Ezeket szépen lehet tekerni. Itt a csillagromboló. Ez egyébként a legnagyobb hajó ebben a korszetben. Elkészültek a parancstárcsák is. 6 darab parancstárcsát kaptunk a játékhoz.
Ezeket is lehet tekerni. 4 különböző állása van. Elkészült a manővereszköz. Érdekes, mert ezek ilyen kis tokenek voltak, amiket bele kellett nyomkodni. Úgyhogy itt eléggé figyelni kellett, hogy jó irányba nyomjuk bele. Illetve van még 3 darab sebességtárcsánk a 3 hajóhoz. Ezeket is természetesen be lehet szépen állítgatni. És mutatok még egy szkvadront is. X-szárnyúak. Itt látjuk, hogy még hány életerővel rendelkeznek, ezt ugye lehet itt szépen tekerni. Itt ezzel a kis pöcökkel, hogyha átplittyentjük, akkor tudjuk jelezni, hogy az adott szkvadron, az adott fordulóban aktiválva lett-e. Hát, ez az összeszerelés bizonyos szempontból nem volt semmi, ugyanis ezeket benyomogatni, ezeket a kis műanyag elemeket ezekbe a kis kör alakú pajzstárcsákba eléggé nehézkes volt, a kialakított lyuk az egy picit azért szűkebb volt, mint kellett volna, hogy legyen. De ami a leges-leges legproblémásabb ebben az egészben az az, hogy itt a TIE Fightereknél ez a kis lyuk, amiben bele kellene helyezni ezeket a kis TIE Fightereket, hát ez nem megfelelő méretű. Tehát, hogy akárhogy próbáljuk ezt így belerakni, hát ez bizony nem a legjobb, és nem passzol. Ami segít a tájvadászoknak a felhelyezésében, az egy ilyen kis reszelő segédeszköznek a használata, és gyakorlatilag, ha itt ezeket a pöcköket jobbról-balról megreszelgetjük, akkor már van esélyünk behelyezni őket a kis talpukba. De hát azért ez egy eléggé sziszi-fuszi munka, de hát más megoldás nem nagyon van. Így is bele kell erőltetni, de látjátok, így végül is belement. Hát, megvannak a szkvadronok, nagyon-nagyon örülünk. Itt vannak a lázadó szkvadronok, 4 darabot kapunk a korszedben, X-szárnyúakat, illetve a birodalom pedig kap 6 darab szkvadront, amik TIE Fighter szkvadronok. Ezeket is megmutatom. És a legjobb hír az az, hogy végül sikerült az összeset összeszerelni. Amiket nagyon féltettünk, azok a TIE Fightereknek a kis szárnyai, mert igazából nagyon törékenyek, ahogy az ember megfogja, nagyon nehéz ide behelyezni ebbe a kis alaptartóba, de ezzel a reszelős megoldással szerencsére mindegyiket sikerült behelyezni sérülésmentesen, úgyhogy nagyon örülünk. Ha tetszett a videó, nézzetek körül a többi tartalom között is. Ha még nem láttátok, nézzétek meg a korábbi Star Wars Armada videómat, és találkozzunk legközelebb is. Sziasztok!